Veszve a Szavérus, és kincsem, Lépási Lőra, és Lépási Adél, Lépási Ákos, küldi nektek. Ez a dal most nektek szól, hogy a világ a tiétek mostantól. Három testvér, aki mindig jár, egymással a világban, ha baj van már. Mindig ott tesztek egymásnak, tiétek a világ minden nap. Tiétek, tiétek a világ ma. Ja. Lépási Lőra, mi ott van a párod? Szeret téged nagyon, az egész világon. Mindig veled lesz, és a kis tesód is megtalálja az igazit majd. Ott van a tesótok, ő mindig kiáll mellettek, úgyis. Aha. Lépási Lőra, Lépási Adél, és a harmadik pedig Lépási Ákos. Mindig ez a három testvér összeáll, és akkor lesz egy nagy csapat most. Mindig a célre mennek, mindig a célre mennek. Mindig megvédik egymást a három testvér. Jó látni titeket, hogy hárman testvérek az életen. Mindig megtesztek mindent is, egymásért mindig kiálltok. Ilyen a testvéri összetartás nálatok. Mindig egymást megvéditek, ha baj van. Mindig ott lesztek egymásnak, ha baj van. Három testvér, aki mindig összeáll, akkor lesz egy banda. Mindig egymásnak ott lesztek. Az élet célotok megvan nektek. Az életben vannak pofonok, de felálltok. Amikor az élet valamiben meggátol, visszamentek és meghátraljátok a dolgotokat. Lépási Adél, még a suli ott van neked, ez a cél. Utána jöhetnek a nagyobb dolgok. Lépási Lőra, ott neked lesz gondol. Ott lesz neked a tesód is, ott lesz neked a két testvér is, aki mindig kiáll melletted, és megfogja a kezedet. Mutassák az utat mind a hárman egymásnak, hogy jó vele járjanak. Ez a három testvér mindig kiáll egymásért. Ez a három testvér mindig kiáll egymásért. Mindig kiáll egymásért. Büszkék vagytok egymásra, mert mentek a célra. Lépási Adél, Lépási Réda, Lépási Ákos, három testvér, aki kiáll az igazért. Kiáll egymás mellett mindig, kiállnak mindig egymásért. Kiállnak mindig egymásért. Óvják, védik egymást. Három testvér. Három testvér. Ja.